ez itt a Game Admin videó, azaz a klánunk videója. Reméljük tetszik. Reméljük tetszik. Reméljük. Hát. Nem tudok lerakni, hogy izé, mi a bazzikot? Lássátok, enchantolni, enchantolok Nem tudok nektek. amúgy lerakni, izé. Lehet, hogy removéztal. Pontosan! De nem, amúgy nem vagyok annyira. Hát, ha még szép, hogy kiremovéztalak, nem lopod a fejem? És itt mind az én fejem. És itt mind az én fejem, és ő meg el akarja lopni. Butya. Hát Mi van, alig van nálam összesen. Alig van nálam 11 fej. Nálam meg most 100. Mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 millió. Azért mondom, az több mint 100. Na, akkor hozzáadhatás. Figyeljétek, itt van Huntomi boy feje. Amúgy aki akar csatlakozni a klánba, az nyugodtan jöhet, de nem fog neki tetszeni, mert tetszeni fog neki, szóval hát... Mindig Bálint, hozzá. Nem. Nem. Bálint. Téper plotmi. Add... Previsz. Elraktam a fejet. Milyen fejek voltak nálad? Ó, jó! Megyünk gyilkolásra és megadják a fejüket. Jössz? Hova? Van, csinálok ajtót. Kéne egy kis fa. És mégis Van hova? CD, van izé hanglemezem nekem, vagy hanglemez van az hangszóró. Táncolj jó! Nem. Na, az úgy üres a fejem. Hehe. Nézzük! Várjál! Gyémánt vettem ide. Vigyázz, én is megnézem a tiéd. Még a gyémánthez se látszódik. Még az őr sem látszódik benne. Hát még az sem. Kell 17 optoskát? Ha? Jó van. Majd, hogyha szülök valahonnan, akkor adom. Bálint, izé, adott haverom egy 12 optis kardot kell. Aha, én meg higgyem el. Hát igen, itt van, tessék. Hagyjuk ma, lesz egy 2 optos. Nem ez a húsos, tessék. Ja, hagyjuk ma magadnak. Nem. Ott volt a kezedben, nem is volt rajta Sima, encsán. ilyen sima vaskard. Így nem. Jó, akkor... Ó, zombi fel! Yeah! Zombasztaj! Ez a karoszfej. Röviden ez a videó ennyi is lesz egyébként. Igen? Elloptad azt a fejt! Mi? Ez hülye. Emberek, ne higgyetek neki. Gyere visszaadom, itt van fönt, el van rejtve. Zseskés removésztel. Mert olyan kocsi vagy. Igen. Ja, no plot fund. Igen. Mert adjál mi. Add vissza a fejemet. Ja. Hát nem kapsz. Na, add vissza a fejemet. Ott van. Hol? Gyere! Hol van? Norbix feje. Mit vagy befosva Norbixé? Hol van? Mindegy, én megyek. Itt van. Jó, akkor nem adom vissza. Ilyen egyszerű. Itt vagyok, adjad.
Tessék, ott egy szaros Norbix fej. Akkor gyorsan megyünk... igen, mert flyolni kell. Muszáj, szükség. Szükséges, azúttal bénák vagyunk. Bru. Perfly. Téper var. PvP. Gyertek per var PvP 2. A fekete klán mindenkit kinyír. Yeah. Jó, akkor én Megyünk PvP 2-re? Téperfly gyorsan. Úgy, de nagy fekete sereg van itt. Itt van két ember, az csak. azért nem tud repülni. Robin! Yeah! Robin a gúdos. What the fuck, kis pig? Yeah! Engem megütött egy kis Kivillámozzam őket? kis farkas. Téper félre bal. Oh, what the fuck? Egy kis kutya. Te mi vagy? Én baby chicken. Ja, akkor én chicken adok. Bence, gyere! Gyere! Bence! Itt van? Figyeld! Menj arrébb! Én vagyok Zséta, figyeld! Kicsit mellé ment. Hogy léptél te most félre? Nem tudom, nem mersz téperúzni. Én is uba vagyok. Látod? You are not this goose. Baby szar. Hú, de nagy a fekete sereg amúgy. Ugye? Vannak harman. Csak meg. Jó van, én mentem PvP-re. És téper var. Legalább normálisabb a PvP. Fogarénába gyere, faj. Nekem amúgy is van fly. Bazd meg. Itt egy ember, kell a fejed. Kloppikának kell a feje. Basszus, alig van már szívem. Szar, ügy. Ez a videó ennyi is lenne, szóval sziasztok, majd még jelentkezünk, saját, igen, valahogy úgy, majd a saját szarunkat is bemutassuk. Sziasztok!